Nem vagyok már a népi fazekas, de úgy kezdtem el. Dudás Emese vagyok, a mesekerámiával foglalkozom már jó néhány éve. Varázserdő állatait és meseváros épületeit készítem el kerámiából. 2009-ben végeztem, úgy munka mellett, és nem foglalkoztam vele utána egészen aktívan, csak 2011-ben akkor lett meg a kemencém, meg akkor kezdtem úgy rendeléseket vállalni. Kibukott, hogy nem tudom már párhuzamosan csinálni a műhelyt, meg ezt a civil munkahelyet, mert a műhely is sok időt elvitt. Tehát akkor úgy nézett ki egy nap, hogy mondjuk fölkeltem reggelbe, mentem dolgozni 9-re, hazaestem este 9-10-re. Még megvacsoráztam, volt 11 óra, és akkor elkezdtem dolgozni a műhelyben, mondjuk éjjel 2-ig, 3-ig, és keltem másnap megint 7-kor. Nem annyira volt hosszú távon élhető, és el kell dönteni, hogy melyiket. De addigra jött ez az ötlet, ez a meseváros, a motívumok, meg hogy ez akár így jópofa lehet. Lemegyek a műhelybe, hát a műhelyben nagyon megy az idő, ott simán el lehet tölteni ilyen 8-10 órákat, úgyhogy azt gondolod, hogy másfél telt el. Először csak festettem így dányérokra, meg bögrékre ezeket a dolgokat, aztán le akart ugrani már a síkból a térbe, és akkor megformáztam ilyen kis házikókat, és onnantól kezdve ez aztán egyre cizelláltabb, mert már van olyan házikó, ami 3 centis és karácsonyfadísznek való, és van a, tudom én, 70 centis nagykerti torony, amiben lehet, mint a mécsest tartani, tehát többféle funkció. A gyerekkort mondják egyébként sokan. És akkor azt akarja, azt a hangulatot úgy belevinni, és ehhez jók ezek a csetreszek. Jól néz ki, vagy nem, és akkor annyi, meg nem fogy szét. Ez mindig fontos. Kicsit csöpörög, de nem nagyon.